Átkattintok a virtuális ládikó műveletek fűre, ládikók böngészése, hozzunk létre egy új ládikót, plusz gomba felső táblázatban, legyen a neve e-mail küldés 1. Elmentem, ezzel most kész a ládikom, de nem tartozik egyetlen ügyfél sem hozzá. Rákattintok, hogy a kijelölt legyen az aktuális, bezárom, és most hozzáteszem az adott cégeket, akiknek e-mailt szeretnék küldeni. Például itt a Fehér Kft. Csak rákattintok, hogy ügyfél hozzáadás a ládikóhoz. Hozzáadtam, legyen ez a Sárga Kft. És ez a Narancssárga Kft. Jó, mind a hármat betettük, biztonság kedvére ellenőrzöm, rákattintok újra, hogy ládikók böngészése. Itt van az e-mail küldés 1 nevű ládikóban, benne van az a 3 cég. A korábban létrehozott teszt ládikóban csak egyetlen egy cég van. Innen látjuk, hogy egy céget több ládikóból is betehetünk. Most csak annyi dolgom van, hogy rákattintok az e-mail küldés gombra, kiválasztom a levélsablont, mondjuk ezt, hogy teszt e-mail 1, és kipipálom azt, hogy mindenkinek. Ilyenkor a kijelölt cégekhez tartozó összes kontaktszemélynek elküld az e-mailt. Kiválasztom, és el is küldi. Ennyi volt. Köszönöm, hogy meghallgatta a beszámolónkat, mely csak töredékét mutatta be az általunk használt szoftveres megoldásoknak. Teljes palettánkba beletartoznak egyedi szoftverek fejlesztése Windows, Web és Linux alá. Általunk fejlesztett szoftverek forgalmazása például raktár, számla, kölcsönző, kereskedelmi rendszer szoftver, Decor Studio program és egyéb szoftverek, melyeket megtekinthetnek a honlapunkon. Honlapok, portálok, webáruházak készítése, honlapok Google kereső optimalizálása. Kérem, töltse le a honlapunkon található demo verziókat, próbálja ki, tesztelje, és amennyiben megfelel az elvárásainak, jelezze felénk. Abban az esetben, ha tetszik a szoftver, de szeretné, hogy más egyéb funkciókat is tudjon, ennek sincs semmi akadálya, hisz azért vagyunk, hogy megvalósítsuk az elképzeléseiket, melyek meghozzák ön számára az üzleti sikereket. Viszontlátásra!